Köszöntelek, kedves lélek! Ma este egy különleges mesét hoztam el neked. Egy olyan történetet, amit nem papírra írtak, hanem csillagfénybe. Most nincs más dolgod, csak pihenni. Helyezkedj el kényelmesen, hunyd le a szemeid, és engedd, hogy elkezdődjön az esti csillagmeséd. Vegyél egy lassú, mély levegőt az orrodon át. Belégzés, és lassan fújt ki. Még egyszer belégzés, kilégzés. Ahogy kifújod a levegőt, elengeded a nap minden fáradtságát, mint amikor egy mesehős letámasztja a kardját, és végre megpihen. Engedd át magad a hangomnak. Képzeld el, hogy egy végtelen puha éjszakában lebegsz. Körülötted csillagok milliói ragyognak. Minden csillag egy történet, egy emlék, egy reménysugár. Te most beléphetsz a csillagmesék könyvébe. Ez egy hatalmas lebegőkönyv. Lapjai fényből vannak, borítója álmokból. Érezd, ahogy a fénye átjárja az egész testedet. Amikor kinyílik, hangzene szól, mint egy altató dal. Az első oldalon ez áll. Ez a mese rólad szól. Most lapozz egyet. Egy mesefelhő jelenik meg előtted. Fehér és aranyszínű, puha, mint egy ölelés. Rálépsz, és lassan elindul vele.
Érezd, ahogy belesüppedsz a felhőbe. Mint egy régi varázsszőnyeg, ahogy suhan a mesékben, közben alattad galaxisok forognak, kék, lila, aranyfényben pompáznak. Te nézed ezeket, és egyre nyugodtabb vagy. Csak nyugodtan, lassan lélegezz. Nincs miért aggódnod, a lehető legjobb helyen vagy. A mesefelhő elvisz téged a nyugalom völgyébe. Itt nincsenek zajok, gondok, csak béke és szeretet. Érezd, ahogy átjár ez az érzés. Észreveszed, hogy apró fénylények repkednek körülötted. Ők az álommanók. Minden manó egy jó gondolatot hoz. Az egyik ezt suttogja. Elég vagy. A másik szerethető vagy. A harmadik nem vagy egyedül. Elég vagy, szerethető vagy, nem vagy egyedül, csak el kell hinned. Ezeknek a szavaknak a hallatán mosolyogni kezdesz. A szíved megmelegszik, tele lesz csupa szeretettel, mint amit gyerekként is éreztél egy mese hallatán. Most tovább indulsz a holdkert felé. Ez egy titkos mesekert, ahol a virágok világítanak, és a fák meséket susognak. Megpihensz a puha fövön. Elengeded a maradék feszültséget, ami még benned maradt. És a fákra figyelsz, ahogy elmesélik neked az univerzum legszebb történetét, hogy minden lélek csillagból született, hogy mindenki fontos,
Mindenki értékes, és mindenkinek jár a boldogság. Te is fontos vagy, értékes vagy, és neked is jár a boldogság. Érezd, ahogy ezek a szavak átjárják a szíved. Ahogy hallgatod a mesét, a tested egyre jobban megnyugszik, mint amikor elálmosodsz egy mese közben. A szemhéjad lassan lehunyódik, de a mese még folytatódik. A mesefelhő most az álmok palotájához visz. Ez egy hatalmas fémből épült kastély. A kapuján ez áll. Itt pihennek meg a fáradt szívek. Belépsz rajta, és látod, hogy puha fény folyik a falakon, mint az aranyló méz úgy csillog. Ugye milyen megnyugtató érzés? Egy álomőr fogad téged, mosolyog, és azt mondja, jó helyen vagy. Megfogja a kezed, és elindultok egy szobához. Odaértek az ajtajához, ami magától kinyílik, és ott vár rád egy ágy felhőkből, egy párna csillagporból, egy takaró szeretetből, mint egy gyerekkori takaród, ami oly sokszor segített abban, hogy elaludj. Már érzed is, ahogy húz magába. Engedj neki, és feküdj bele. Pihenj meg. Nincs semmi dolgod már. Bármi is történt ma, minden úgy történt, ahogy történnie kellett. Élvezd ezt a puha ágyat. Az univerzum betakar, lassan lesimítja a homlokot, és suttog a füledbe. Most már pihenhetsz. Holnap új mesét írsz. Érezd, ahogy a lélegzeted lelassul, és a tested még jobban lelazul.
A gondolataid most már lecsendesednek, eltávolodnak tőled, mint amikor egy könyv becsukódik finoman. Most már az álmok visznek tovább, talán egy régi történetbe, talán egy új világba, de mindig fényben, szeretetben. És mielőtt teljesen elalszol, még egyszer hallod. Elég vagy, fontos vagy, szeretve vagy. Most már aludhatsz. A csillagmesék őrzik az álmaidat. Szép álmokat, jó éjszakát neked!